Szeretettel köszöntöm Önöket, köszöntöm a világ minden tájáról, többek között az óceánon túlról részvőket is. Én Barta Tusek Nébolya vagyok. Én is szeretettel köszöntöm Önöket, Barta Tusek János vagyok. Mi vagyunk a PPH egyik 10-es szintű igazgatóházas párja. Tegeződve szoktuk tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára. Sőt, nálunk mindenki tegezi egymás kortól, nemtől függetlenül. A PPH előtti foglalkozásom ácsolás volt, mára viszont a PPH tanuló csapatszervezés a fő tevékenységem. Gyulán élünk, családi helyzetünk mellettem áll a feleségem, és van egy lányunk. Magamról röviden annyit, mert csak elmondta, Gyulán élünk házasságban. Nekem a civil foglalkozásom, eredendőleg én kereskedelmit végeztem. Ma már a családi vállalkozásunk, amit elmondta Tusek, a PPH tanulói csapatszervezés, a fő tevékenységünk. A mai képzésünket a legnagyobb tudású és tapasztalatú mesterkócs és boldogságspecialista, a szervezetünk alapítója és vezetője fogja tartani. Mesterünk 36 éve foglalkozik emberekkel, és 32 éve van saját szervezésű csapata, illetve közössége. Nagyon érdemes odafigyelni főleg arra a tanításaira, amit a jövővel kapcsolatban mond, ugyanis azok mindig úgy szoktak bekövetkezni. Mi ezt már 9 éve tapasztaljuk. Az előadónk egy olyan mester, akinek a tudása, képessége és tapasztalatai olyan páratlan kombinációban léteznek, ami egyedülállóvá teszi a bolygónkon. Ha megnézzük, hogy miben egyedülálló a mi mesterünk, arra jutunk, hogy vezetésével 4 különböző területen ért el a szervezetünk piacvezető pozíciót, úgyhogy azokból 2 teljesen ellentétes indítatású tevékenység. Mesterünk az egyetlen személy a Földön, aki az emberek javára egy kalap alá tudta hozni az anyagot és a szellemiséget. Ő az, aki élet és emberismeret továbbá a mindennapokban használható tudás terén a legtöbb információ átadásra képes ma a bolygónkon. Közvetlen égi forrásból tanítja az embereket. Neki van a legrészletesebb információja, bolygószinten legkésőbb 2035-re létrejövő, elnyomásmentes szeretett korszakról, az aranykorról. Mesterünk életküldetése az emberek lelki fejlődése és olyan szintre emelése, hogy képesek legyenek szeretetben, békében és boldogságban élni azért, hogy bekerülhessenek az aranykorba. Szeretném megkérni mesterünket, Szedlacsik Miklós mesterkócsot, hogy jön is tartsa meg a mai első előadást. Köszönjük! Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit! Mennyire vagytok elégedettek a jelenlegi világunkkal? Ki az, aki nem elégedett? Hát nem vagyunk elégedett. Mi baj van a jelenlegi világunkkal? Tehát régen a történelemben ez úgy volt, hogy jöttek a generációk, és akkor volt egy építő generáció, akkor utána volt egy fenntartó generáció, utána egy romboló generáció. Majd utána jött egy építő, egy fenntartó, egy romboló. És akkor ez így ment rendszeresen. És nyilván ez most nem az egész világra egyöntetűen volt érvényes, hanem mondjuk egy törzsre, vagy egy településre. Szóval ilyen, mondjuk talán egy népre, de azon túlmenően ugye ez változó volt, éppen hogy mit éltek meg a népek. De most egy érdekes időszakot élünk, mert volt egy romboló generáció, ugye, amelyik létrehozta az első, majd második világháborút. És ugye fura, mert abban már 2 generáció vett részt. Jó, például az én nagyapám az mind a 2 háborúba részt vett, tehát az elsőbe is, másodikba is. De ott volt olyan, hogy valaki még az elsőbe részt vett, vagy a másodikba. Már nem, de volt, aki a
Elsőben nem vett részt, a másodikban viszont már igen. Tehát ugye ez ilyen nem sűrűn szokott lenni, hogy két romboló generáció legyen egymás után. Majd jött ugye egy építő generáció, amely a háború hatásait ugye orvosolta, majd utána tényleg lett egy ilyen fenntartó generáció, ugye az az én generációm. Tehát a fenntartó generáció, tehát ugye az előző generáció az a 43 előtt születettek, ugye a 43-tól születettek az az én generációm, ezért egészen 67-ig, tehát 1967-ig, és akkor utána jött a következő generáció, és az ugye 68-tól, és nagyon érdekes, mert ugye ők már elkezdtek egy kicsit rombolni, de nagyon érdekes, hogy a 93-at következő, tehát a 93-tól elindult generáció az még inkább romboló, és hol lesz az építő generáció? Tehát ha még tovább nézzük, ugye azt mondja, hogy is jön ki 2017-re? Igen, az utolsó számítás 2017. Na 2017, jó, hát ott még ugye kicsik azok, akik abban a generációban születtek, ugye ott még nem lehet arról, azokról mondani semmit. De mondom, egy elég érdekes időszakot élünk, mert hát ha megnézed ezt a rombolást, tehát mit értünk romboláson, jó? Tehát amikor én gyerek voltam, akkor gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy nem volt olyan kert, ahol ne lett volna gyümölcsfa. Érted? Tehát ugye én a 15. kerületben a családi házas részben laktam, 6,5 éves koromtól, és ugye arra már az ember tisztán emlékszik, és tényleg ez volt, hogy mindenki gazdálkodott a saját kertjébe. Tehát az azt jelenti, hogy fenntartás, építés, érted? Tehát például az úgy működött, még annó annak idején, hogy ha kivágtál egy fát, köteles voltál helyette egy másik fát ültetni. Érted? És ha észrevették, hogy nem ültettél másik fát, akkor megbüntettek. Most éppen a mi utcánkat renoválják. Az azt jelenti, hogy teljes felújítás van az utcán. Tehát újra aszfaltoznak, járdának a jó részét, ahol nem úgy nézett ki, azt felújították. A parkolókat hoznak létre, stb. Stb. Tehát teljes felújítása van az utcának. És képzeld el, sorba kivágták a fákat, kihúzták. És mi lett helyette? Parkoló. Fák helyett parkoló. Ugye ez egy családi házas rész, tehát nem olyan, hogy tele van az utca vállalkozásokkal, most nehogy félreértsétek. De hosszú métereken keresztül, tehát csináltak egy ekkora zöldsávot a járda és a parkoló között, 50 centit, az a zöldsáv, és sorba kihúzták a fákat, tehát sorba. Nem is értettem, hát én úgy tudtam, hogy nem lehet kihúzni a fákat csak úgy, főleg zöldövezetbe, hát ha kihúzzák, akkor helyette újat kell ültetni. Tehát mi két fát szüntettük meg az utcán annó annak idején, de mind a kettő helyére ültettünk, ez nem olyan nagyon régen volt, 10 éven belül, mind a két fa helyére ültettünk fákat, de nyilván nem olyan fát ültettünk, mint amit ők ültettek, hogy semmire nem jó, hanem akkor már nyilván ültettünk olyat, aminek van haszna, tehát egy diófát meg egy mandulafát, és lényeg az, hogy és meglepődve tapasztalom most itt a felújításnál, hogy
végig kiúzogatták a fákat, amit annak idején nyilván elsősorban az önkormányzat ültetett, és alig maradt fa az utcába. Tehát nem elég, hogy a kertekben már nincsenek fák. Tehát ugye nem nagy telkek, mert 100-as telkek vannak, ugye a miénk egyedül csak 130-as. Azoknak van mondjuk 200-as telkük, akiknek két telkük van. És nekünk a 130-as telkünkön van valami 17 fánk. 17 fa. Oké? Tehát természetesen az mind gyümölcs van. Tehát most a lila akácot azt nem számoltam. Jó, tehát hát ez mi, ha nem rombolás? Tehát mi, ha nem rombolás, hogy egy zöldövezeti kerület, mert ugye a 15. a zöldövezeti kerület, Újpest is zöldövezeti kerület, és akkor nincs fa. Milyen zöldövezet az? Milyen zöldövezet az? Például a budai rész, ugye az mind peremkerület. Tehát a budai kerületek mögött nincs még egy kerület, mint Budapesten, hogy itt ugye több kerület is van, hát ha megnézed, a belvárostól számítva, több kerület van kifele. És ezért ugye a pesti részen peremkerületeknek hívják. Budán az összes az peremkerület, mert ott mögöttük nincs kerület. Oké? És gyakorlatilag engedték, hogy a hegyre fölmásszanak az építményeikkel az emberek, eladták a zöldövezetet, és hát régen fölnéztünk a hármas határhegyre, egy házat nem láttunk, most tel is tele van a házzal a hármas határhegy, ugye a palotáról simán látszik a hármas határhegy, és hát fura, tehát ha ez nem rombolás, akkor mi? Tehát értitek a rombolást? Tehát nem csak a háború a rombolás, hanem az is rombolás, amikor értelmes dolgokat lerombolnak, megszüntetnek. Tehát a fák, azok értelmes dolgok. Tehát az oxigén egy jó részét, ugye tudjuk, hogy mi hozza létre az oxigént a bolygón, két dolog. Tudjátok, mi ez a kettő? Az a planktonok, vagy mi a manó, vagy algák, vagy mi a manó. Tehát ugye azok hozzák létre a legtöbb oxigént, és második a fa. A fák. Tehát, és ugye fogy a tengerből a plankton, vagy alga, vagy mi a manó, amelyik létrehozza az oxigént, nagy mértékben fogy. És fogy a fa és a földön. Na most ez mi, ha nem rombolás? Tehát vannak olyan népek a földön, amely lusták. Tehát lusták. Lassan mi is itt vagyunk, magyarok. Ide tartozunk a lusta népek közé. És a lusta nép mit csinál? Olyan, mint a sáska. Föléli a környezetét, és továbbáll. Hát ilyenek a, hát főleg a barna emberek, akik ugye Afrikában élnek, úgy hívják, hogy arabok. Az nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy honnan származnak. Tehát az Atlantiszon jelentek meg az Atlantisz végidőszakában, és ki voltak közösítve, mert már akkor felfedezték, hogy sáska nép. Tehát a sáska nép az, hogy nem pótolja az életteret, oké? Hanem tovább megy. Tehát feléli az életterét, és akkor tovább megy. És most, mintha már magyarok is ezt csinálják, fölélték az életterületeket, és most kiköltöznek külföldre. Tehát sáska nép kezdünk lenni. A magyarok szépen fölélték itt az életterületüket, egy jó része, érted? Az is, aki ide, itt lakik még. És most már, hogy fölélték az életteret, érted? Hát mit jelent a fölélés itt Magyarországon? Hát hol van olyan gazdálkodás, mondjuk mezőgazdaság, mint mondjuk
a rendszerváltás előtt? Sehol. Tehát én lementünk akkor autóval a rokonokhoz, az ukrán határhoz, akkor még ugye orosz határ, szovjet határ, lementünk, és végig az utakon, ahol mentünk, ugye az akkor autóval 360 km volt, innen Budapestre, tehát ugyanannyiról a helyről, ahol most lakunk, 15. kerületből, lementünk oda, és végig művelve voltak a földek. Tehát végig. Most lemegyünk, és nincsenek művelve, csak egy része. Érted? Tehát egy része. Tehát magyarul közel nincs olyan mezőgazdaság, mint annak idején. Érted? Akkor ez mi, ha nem rombolás? Tehát lerombolták a mezőgazdaságot. Akkor ugye volt egy iparunk, jó, hát mi nem voltunk ipari ország soha, de volt egy kényszeriporosítás. És azért az iparunk az működött, és voltak világ, egy-két világ cégünk is volt, élükön a Tungsram. Oké? Tehát azért mondom, hogy ugye volt világcégünk, tehát hogyha annak idején néztünk egy sporteseményt, végén gyerekkoromban, akkor a Tungsram felirat az minden sporteseményen megjelent. Ilyen nemzetközi sportesemény. Megjelent. Tehát a Tungsram az volt annyi pénze, hogy a világon bárhol szponzorál, tehát hogy reklámozzon, érted? De hát a, most gondold végig, a Tungsram az teljes dél-amerikai izzókész, tehát izzó felhasználást innen bonyolította le Magyarországról. A teljes dél-amerikai izzó felhasználást. Az amerikai, az észak-amerikai General Electric labdában nem tudott rúgni Dél-Amerikában. A Tungsram mellett. Érted? Na most a Tungsramnak melyik cég a tulajdonosa, tudjátok? A General Electric. Érted? És ezáltal rögtön megnyerte a dél-amerikai piacot. Tehát csak azért mondom, hogy ez mi, ha nem rombolás? Tehát gyakorlatilag már az én generációm is elkezdett rombolni. Oké? Már az én generációm is. Főleg ugye 68-tól lévő generáció az még hajlamosabb a rombolásra, érdekes mód. De hát a 93-astól lévő generációt is látni, élesen látni a különbséget. A 92-ig született emberek és a 93-tól született emberek között. Élesen látni a különbséget. Nagyon érdekes ez a generációs dolgok, nagyon érdekesek. Tehát mondom, ha valaki azt gondolja, hogy nincs rombolás, hogy ne lenne? Tehát ami jól működik, ha azt leromboljuk, az rombolás. Oké? Hát most gondold végig, a múltban, ugye pár évtizeden keresztül nem lehetett munkanélküliség. Jó, burkolt munkanélküliség az volt, de ha valakit elkaptak azon, hogy munkanélküli, akkor ráhúzták azt, hogy közveszélyes munkakerülő. KMK-s. Közveszélyes munkakerülő. És becsukták börtönbe. Nem megbüntették, börtönbe zárták érte. Érted? Tehát börtönbe. És vagy kényszermunkára küldték őt. Mindegy, most részletkérdés. Tehát ma mennyi munkanélküli van? Tehát most gondold végig, minden ország azt mondja magáról, minden ország, hogy munkaerő hiány van. Hogy lehet munkanélküliség olyan országban, ahol munkaerő hiány van? Tehát mondom még egyszer, hogy lehet munkanélküliség, vagy hogy mit mondtam? Munkaerőhiány, igen, tehát munkaerőhiány olyan országban, ahol munkanélküliek vannak. Hogy? Tehát vagy az egyiknek kéne lenni, vagy a másiknak.
Nem? Tehát ott, ahol munkanélküliség van, ott nem szabadna munkaerő hiánynak lenni. Nem? Na most, onnantól kezdve, hogyha valaki azt mondja, hogy én nem vagyok hajlandó bármilyen munkát elvállalni, akkor én tudod, mit mondanák? Vagy mit mondanék? Hogy így jártál. Így jártál. Egy vasat nem adnék neki. Egy megveszekedett huncut, vasat sem. Vannak szabályok, ami alapján az emberek működnek. Mondok egy pár szabályt. Jó? Ha nem dolgozást jutalmazzák, mondjuk munkanélküli segéllyel, akkor nem dolgozást kapsz. Tehát jutalmazd a nem dolgozást, és nem dolgozást kapsz. Ha bünteted a dolgozást, mondjuk adóval, akkor nem dolgozást kapsz. Oké? Ha a dolgozást jutalmazod, dolgozást kapsz. Ezek általános, univerzális szabályok. Érted? Amit ugye itt tanulunk. Tehát mondjuk, mikor valaki nem dolgozik és elvárja, hogy őt segélyezzék, ezt úgy hívják, hogy etikátlan cselekedet, mert azt az összeget mástól vonják el. Nekem nem mondja senki azt, hogy ő befizetett arra, hogy ő kapjon majd munkanélküli segélyt. Miért? Mert ő nem fizetett arra egy vasat se, mert amit ő befizetett, azt kifizették másnak munkanélküli segélyként. Másnak, nem neki, ugyanis az állam nem fekteti be azt az összeget, amit te befizetsz, mondjuk ha a jövőben munkanélküli lennél, de nem fekteti be. Hanem ez a segélyezés is felosztó, kirovó alapon működik, mint például a nyugdíj is, mint például az egészségügyi ellátást. Ha te azt gondolod, hogy valaha az egészségügyi állami egészségügyi ellátásodért fizettél egy vasat is, akkor te óriási tévedésben vagy, mert a te egészségügyi járulékodat azt kifizették másnak, mondjuk a következő hónapban. Világos ez. Ezt úgy hívják, hogy felosztó, kirovó rendszer. És ez addig nagyon jól működik, míg nagyon sok ember dolgozik, és nagyon kevés vesz igénybe segélyeket. Beletartozik a segélyekbe az ingyenes egészségügyi ellátás, beletartozik a segélyekbe a nyugdíj, oké? És természetesen a munkanélküli segély is, és az egyéb segélyek is. Tehát mikor például egy anya azt gondolja, hogy ő gyest, meg gyedet, a gyesér meg a gyedér megdolgozott, nagy tévedésben él, az adóját, amit a gyes gyedre befizetett, azt másnak kifizették. Nem tudom, világos-e, gyes gyed címén. Tehát amikor egy ember mondjuk gyes gyedet fölvesz, akkor egy dolgozó befizeti neki adóban, hogy ő kaphasson gyest meg gyedet. Tehát minden segély, ami segély szinten működik, az mind felosztó, kirovó rendszeren működik. Érted? Tehát nem úgy működik, mint mondjuk az önkéntes nyugdíjpénztárak működtek, vagy működnek, vagy az egészségpénztárak működnek, hogy az emberek közösen beadott pénze be van fektetve, és annak a közösen befizetett pénzekből és a közösen befizetett haszonból, ami befizetésből haszon lesz, ból fizetnek ki. Tehát az önkéntes egészségpénztárak, az önkéntes önsegélypénztárak,
segélyező pénztárak, Magyarországról beszélek, az önkéntes nyugdíjpénztárak ezen az elven működnek, sőt a magánnyugdíjpénztárak is ezen az elven működnek, amelyeket még léteznek. Oké? Hogy befizetnek oda az emberek, lehet, hogy munkáltatók, teljesen mindegy, és azt befektetik ezek a szervezetek, annak lesz egy haszna, és ha valaki kifizetésre szorul, abból finanszírozzák. Ennek köze nincs a felosztó kirovó rendszernek, az egész finanszírozási rendszernek így kellene működni. Ami azt jelenti, hogy ha valaki az ilyenfajta finanszírozási rendszerbe nem fizet be egy vasat se, akkor nem kap egy vasat se. Világos ez? Tehát, mint egy régi mondás, tanultuk annak idején a gyerekkorunkban a kincskereső kisködmönben, amit ma már nem kell olvasniuk a gyerekeknek, meg nem kell ilyennel foglalkozni, hogy aki nem dolgozik, ne is egyék. Oké? Tehát vannak etikai szabályok. Az etikai szabály például azt, hogy ne tegyél olyat, amit nem szeretnéd, ha veled tennének. Tegye már föl a kezét, aki szeret adózni. Jó? Nézem a neten is. Neten adózok? Szeretek? Ki az, aki szeret adózni? Nem hiszem, hogy létezik olyan állampolgár, aki szeret adózni. Aki szívesen fizet adót, és azt mondaná, hogy én fölteszem a kezem, én szívesen fizetek adót. Nem hiszem, hogy van ilyen. Érted? Tehát senki nem szeret adózni, és az azt jelenti, hogy mégis köteles vagy adózni, nem? És ki az, aki szereti azt, hogy adózóként, ki az, aki most jelenleg adózik, az emelje már fel a kezét. Oké. Na, tehát adózóként ki az, aki szereti azt, hogy más éli föl az adóidat, más éli föl a pénzedet? Most azt tegye föl a kezét. Jó? Interneten? Teremben senki, interneten senki. Na most, akkor szerintetek ez az így működő rendszer, ez igazságos? Etikus? Hát ha az ember nem szeretné, hogy vele tennék, és mégis olyat tesznek mondjuk veled, akkor ez nem etikus, érted? Vagy ha valaki csak kihasználja ezt a fajta működést, hogy az emberek befizetnek, ő meg sose fizetett egy vasat se az államnak, csak fölveszi a segélyeket, érted? És ő azt gondolja, hogy egy etikus ember, te egy szalak vagy, nem etikus ember. Oké, maradjunk ennyibe. És ha most ezen bárki megsértődött, tudod miért? Nem érdekel. Ennyit se. Tehát ez a világ a szaralakok miatt fog összeomlani. Nem a jó emberek miatt, hanem a szaremberek miatt. Érted? Azok, akik ki akarják használni ezt az elbaltázott rendszert. Érted? Ez van. Világéletemben mióta világéletemben ezt mondtam, de főleg onnantól, mikor kitalálták ezt a munkanélküli baromságot, érted? Annó annak idején, hogyha a világon mindenki munkanélküli lenne, nekem akkor is lenne munkám. És azt, hogy képzeljétek el, hogy tervezik ezt a, tudod, ezt a milyen jövedelmet? Alapjövedelmet, igen, ezt az alapjövedelmet tervezik mindenkinek, ugye ezt tervezgetik. Tudod, mikor hallottam én ezelőtt ilyenről? Több mint 20 éve. Hogy ezt tervezgetik. 20 éve. Több mint 20 éve. Tehát nem most, rég. És egy olyan ismerősömtől hallottam, sőt,
rokonunktól hallottam, aki nem nagyon akar betenni semmit, csak kivenni. És hogy milyen jó lenne, ha már kapna ő is ilyen alapjövedelmet. Érted? Azért mondanám, hogy talán megélt 55 évet. Talán. Na, és kivonták az élők sorába. Ezzel a gondolkodással. Oké? Jó? Tehát, mondom, gondoljuk végig. Tehát az embereknek nem ki kellene csak venni, hanem be is kellene rakni az egész világunkba, érted? Na nézzük meg, hogy mivel is foglalkozunk, jó? Miért tesszük azt, amit csinálunk? Van egy általános elbutulás a világunkban. Hát ez a legújabb generációnál ettől, aki már felnőtt is tud lenni, ez a 93-tól 2016-ig generáció, ez az elbutulás brutális. Brutális. Nyilván tisztelt a kivételeknek. Brutális. De nem csak ők, az előző generáció maradványa, hát az idős korra brutálisan elbutult. Nem tudom, tudjátok-e, hogy milyen intézményben van a legtöbb nemi betegség? Az idősek otthonában, képzeld el, az öregek otthonában van a legtöbb nemi betegség. Tehát a vényeknek az a legfontosabb dolguk, hogy szexeljenek. Érted? Brutál! Az elbutulás következménye nyilván a helytelen cselekvés, megérdemlik egyébként a fertőzéseket, amit kapnak ezért. Megérdemlik. Aminek következménye a rosszabb élet. Minél butább egy ember, annál több bajt és gondot okoz. Hát ez ugye egyértelmű. Egy okos, értelmes ember az kevés bajt okoz. Szinte semmit. Egy nagyon buta ember az nagyon sok bajt tud okozni. Nézzük tovább. Gondold át, hogy milyen lesz a jövőnk, a gyerekeink jövője, ha aktívan teszünk azért, hogy egy jobb világunk legyen. Mert most a jó emberek nem tesznek semmit. Ezért a rossz eluralkodik a Földön. Tehát ez egy általános szabály, hogyha a jó emberek nem tesznek semmit, akkor a rossz eluralkodik a Földön. Már pedig ez van. Éppen beszélgettük itt a szünetben, nem szünetben, kezdés előtt, hogy mi értelme van a WHO-nak. Az ég adta a világon semmi. És akkor így ez, előjött ez a téma. De mondom, mi értelme van az ENSZ-nek? Ugyanez. Ég adta a világon semmi. Anna azért van értelme, mert akik ezekben a szervezetekben benne vannak, azok jól élnek belőle. Ez az értelme. Slussz. Egyébként az ég adta a világon semmi értelme ennek a két szervezetnek. Tehát az ENSZ nem tudja betölteni a szerepét, a WHO meg kifejezetten negatív szerepet tölt be. Kifejezetten negatív szerepet. Hát a WHO-nak volt köszönhető ez a brutál oltás kampány. És a Covid-nak a feltupírozása. Nézzük tovább. Ja, jó. Ha jó emberek továbbra sem tesznek semmit, vitathatatlan, hogy még rosszabb világunk lesz. Tehát nagyon érdekes,
hogy már annak idején, mikor 13 évvel ezelőtt elkezdtem, és ezáltal a szervezetem is elkezdte az emberek fejlesztését, akkor végig gondoltuk azt, hogy miért pont mi? Miért nem a nálunknál idősebbek? Hát 13 évvel ezelőtt, még én is 13 évvel fiatalabb voltam. Oké? Tehát miért nem az idősebbek kezdték el? Vagy miért nem a fiatalabbak kezdték el? Ugye akkor voltam 50 éves. 49. Oké? Tehát, hogy miért pont mi? Tudod, mire jöttünk rá? Akkor így rájöttünk. Pitty-putty. Hát nagyon egyszerű, mert mi megéltük felnőttként már a szocializmust, és megéltük, tehát aktív felnőttként a szocializmust, és megéltük aktív felnőttként a kapitalizmust. Érted? Mert azok, akik idősebbek, azok aktív felnőttként már nem élték meg a kapitalizmust. Oké? Akik meg fiatalabbak, azok aktív felnőttként nem élték meg a szocializmust. És ezért nem tudtak a többiek, csak a mi generációnk reálisan ránézni erre a két rendszerre. Oké? Korszakra, inkább úgy mondanám, két korszakra. Reálisan nem tudott ránézni. Nekünk volt összehasonlítási alapunk, érted? Tehát nekünk nem tudják azt mondani, hogy az ilyen volt, vagy ez ilyen, mert mi össze tudjuk hasonlítani, érted? A fiatalokat meg tudják etetni, hogy hú, de rossz a régi világ, az öregeket meg tudják etetni azzal, hogy hú, de rossz a jelen világ, érted? De minket nem tudnak megetetni, mert láttuk a régi világot is, meg az új világot is. Érted? És ezért kellett nekünk elkezdeni az embereket képezni. Mert mi reálisak tudunk lenni ezzel a dologgal kapcsolatban. Érted? És most gondold végig, hogy ha az ember megnézi a jelenlegi világunkat, akkor azt látjuk, hogy az előző világhoz képest nem úgy javultak volna a dolgok, romlottak a dolgok. És ezt a fiatalok azt gondolják, hogy az előző világhoz képest javultak a dolgok. Oké? Okay? Az öregek tudják, hogy nincs javulás, de ők meg nem látják ennek a társadalmi rendszernek a viszonylagos előnyét. Tehát nincs előnye a másikkal szemben, mert nincsen. Tehát nem tudom, tudjátok-e, hogy a kommunizmust, szocializmust miért találták ki? Nem tudom, tisztában vagytok ezzel. Tehát miért vezették be az oroszoknál? Képzeljétek-e, nem az oroszok akarták bevezetni a szocializmust, azt se tudták, mi az. Érted? Fogalmuk nem volt róla, mi az, hogy szocializmus. Hiszen senkinek nem volt fogalma arról, hogy mi az, hogy szocializmus, mert előtte nem volt. Érted? Tehát arról nem lehet fogalma egy embernek, amiről azt se tudja, mi az. Érted? Tehát eleve így kezdődött. Tehát miért akarták bevezetni? Tehát a szocializmuson, a kommunizmuson keresztül akarták elérni az egy koncentrált hatalmat, a világuralmi hatalmat. Tudtátok ezt? Már akkor, képzeljétek el, már a 20. század elején azért hozták létre Oroszországot, csak kicsúszott a kezükből az irányítás. Érted? Ez volt a baj. És azt akarták, hogy az egész világ úgy működjön, tehát egyed uralmi rendszeren. Érted? Tehát, hogy van egy klik, egy elit, amely uralja a birodalmat. Ugye ez volt az orosz. Érted? És ezt akarták bevezetni az egész bolygóra,
száz, több mint 100 évvel ezelőtt, érted? Hát mondjuk 100 évvel ezelőtt. Tudtátok? Nem? Akkor épp itt az ideje, hogy tudjátok. Na most, de azt gondolod, hogy ezt kiadták a kezükből, ezt az elképzelést, hogy ó, hát nem sikerült, akkor tegyünk le róla arról, hogy világuralom. Érted? Gondolod, hogy az elit, a világuralmi elit, amely elindította azt, hogy ott legyen szocializmus, és utána nézd meg, hogy a világ felén szocializmus lett. Tehát a világ felére el tudták érni, csak a világ másik fele ellenállt. Érted? Tehát ezt az elképzelést nem adták föl, csak már nem a szocializmusba akarják becsomagolni. Hanem tudod, mibe akarják becsomagolni? A félelembe. Ugyanis rájöttek, most volt a Covid időszak a próbája ennek, rájöttek arra, még a Covid előtt, hogy ki kell próbálni, hogy a félelem hatására az embereket mennyire lehet rábeszélni dolgokra. És kiderült, hogy hát szinte tökéletes ez a módszer. Csak el kell érni, hogy minél többen féljenek. Érted? És az ember azt is tudták már rég, hiszen ezzel kísérleteztek már onnantól kezdve, hogy úgy hívják, hogy Sigmund Freud. Ő a pszichológiának az atya. Érted? Tehát a pszichológiának az atya. Sigmund Freud. És onnan indult el az ember pszichéjének a felismerése, megismerése. Érted? Tehát a szománk az a testünk. A pszichénk az érzelmeink. Oké? Okay? Az érzelmeink. Tehát a testüket, bár az testüket az embereknek már elég jól ismerték, de az érzelmeiket nem. És onnantól kezdve elkezdtek ezzel foglalkozni, és rengeteg országban foglalkoztak ezzel, úgyhogy az állam szponzorálta ezeket a kutatásokat. Oké? Kőkemény milliárdokkal. Hogy kiderítsék, hogy hogyan működnek az emberi érzelmek. És már rég tudják azt, hogy az ember úgy működik, hogy ha fél, akkor a biztonságért lemond a szabadságáért, szabadságáról. Tehát a biztonságáért lemond a szabadságáról. Ezt rég tudják, csak hogy tisztában legyetek ezzel. És ezt az időszakot éljük, amikor el kell érni, hogy minél tudatlanabbak legyenek az emberek, elérik. Utána el lehet hitetni velük, hogy ettől, attól, amattól nagyon kell félned. Oké? Okay? És a félelem miatt be lehet vezetni olyan intézkedéseket, ami teljes egészében megnyírbálja az emberi szabadságjogokat. Teljes egészében. Oké? Okay? És akkor az embereket teljes rabszolgasorsba lehet taszítani. Oké? Okay? És az emberek elégedettek lesznek. Most gondoljátok végig, ezt megcsinálták a szocializmusban. A szocializmusban milyen, hogy hívták az ávót, meg a szekuritátát, titkosszolgálat. Oké? Okay? Titkosszolgálatokat földuszlasztották, besugó rendszereket hoztak létre az összes szocialista országban. Ugyanez elindult. Elindult most itt a kapitalizmusban is. És az azt jelenti, hogy ha valaki nem úgy gondolkodik, ahogy ők szeretnék, akkor ugye kivonják a forgalomból. Érted? És ugye mi a következmény, hogy az emberek elkezdenek félni. És utána beleegyeznek, hogy a szabadságukról lemondjanak. Érted?
Tehát elérték azt, hogy rend legyen, ugye a szocializmusban rend volt, de az emberek féltek, Magyarországon talán kevésbé, mint a többi országban, többi szocialista országban, de itt is, és gyakorlatilag a szabadságuk az nem volt meg. Oké? Na most egy érdekes világban élünk, és akkor haladunk e felé. Hogy ezt be tudják vezetni, a 2001. szeptember 11 volt a kiindulópont. Ami nem baleset volt. Oké? Tehát megrendezett, szándékos terrorcselekmény volt. Nem az arabok részéről. Oké? A titkosszolgálatok részéről. Jó? Ilyen egyszerű. És onnantól be lehetett vezetni mindenféle szigorítást az emberi szabadságjogok tekintetében. Mindenféle szigorítást. És azóta is most mit kezdette propagálni a média? Na mit? Már nem a migráció a legnagyobb probléma, hanem a migrációból származó terrorcselekmények a legnagyobb probléma. Tehát, hogy elkezdték nyomatni, hogy micsoda terror veszély van Európában. Oké? Főleg most, hogy van az izraeli ugye háború, ami ugye most az összes média azt mondja, hogy mindenki terrorista, mindenki, érted? Kivétel az izraeliek, azok nem terroristák, de egyébként mindenki terrorista ott körülöttük. Mindenki, a Hamas, a palesztinok, mindenki terrorista. Érted? Szóval most azóta meg már Európába is előjött, hogy micsoda terror veszély van. És akkor ezt hosszú cikkekben ecsetelik. Amit biztos sokan végigolvasnak. Én nem. Szóval lényeg az, hogy szépen rá kellene látni arra, ha egy kicsit tudatos az ember, hogy hova halad ez a világ. Tehát jól tisztában vagytok vele, hogy van egy uralkodó osztály, ők kiszámolták, hogy az ő kiszolgálásukra mennyi emberre van szükség a bolygón. Az azt jelenti, hogy annak a lélekszáma nem haladhatja meg az 500 milliót. Oké? Tehát gyakorlatilag 7,5 milliárdra nekik nincs szükségük. Oké? Na most akkor mondok példát, jó? Ha minél több embernél el tudják érni azt, hogy beoltassa magát, amiről fogalmuk nincs, hogy mi van benne, a mai technológiával simán be lehet csempészni abba az oltóanyagba olyan nanorészecskét, ami mondjuk egy gomnyomásra megöli azt az illetőt. És utána kijön az orvos, mivel nanorészecske senki nem fogja fölfedezni, és mondjuk meghalt agyvérzésben, vagy infarktusban, vagy valamilyen gyors lefolyású dologban. Oké? Tehát én nem mondom, hogy ez van, de ezt meg lehet csinálni, érted? Simán, a mai technológiával. És ugye erre mi a legjobb módszer? Hát az oltás. Oké? Az oltás. Nyilvánvaló. Tehát ugye senki nem gondolja komolyan azt, hogy a vállalatok a Földön
azok úgy szabadon tevékenykedhetnek. Főleg a mondjuk a oltásokat gyártó vállalatok. Tehát javaslom megnézni a James, nem James Bond, a Bőrrejtélynek az utolsó részét. Tehát Bőrrejtély utolsó részét. Abba ugye az van, egy olyan közösségi szervezet, mint a Facebook, csak nem Facebooknak hívják. És abban benne van, hogy a titkos szolgálat hogy pénzelte, hogy felfusson, és utána, amikor mondják, hogy de hát én már rég visszafizettem azt a pénzt, amit nekem adtak, meg annak búsáson a kamatait, nem számít. Akkor is azt kell csinálnia, amiket ők mondanak. És azt mondta, hogy ő nem csinálja. Erre fogták, és az adóhatóságot ráúszították. Érted? És utána már rögtön azt csinálta, amit kell. Érted? Tehát mondom, nézzétek meg ezt a filmet. Tehát gyakorlatilag ezek a nagy cégek, ezek úgy működnek, ahogy a hatalom fütyül. Oké? Jó, az egy film. De van valóság alapja. Oké? Nem is kicsi. Tehát most gondold végig, egy ilyen világba haladunk befele, és ezt azért tudják megcsinálni, mert borzalmas az elbutulás. Érted? Borzalmas méreteket ölt az elbutulás. És az emberek mindent elhisznek, amit a média sugal vagy mond, és nem látnak mögé a dolgoknak. Tehát nem néznek utána, hogy mi miből indul ki, minek milyen hatása van, nem néznek utána. Na nézzük tovább. Ha te jó embernek tartod magad, hát aktívan kellene tenned azért, hogy legyen egy jobb világunk. Mit jelent a jobb világ? Az emberek szeretetben, egészségben, elismerésben, szabadon és anyagi függetlenségben élhetnek. Tehát megállapított tény, sok olyan betegtől hallottam, hogy megállapították, hogy a Covid időszakban kapott oltások beindítottak benne olyan betegséget, ami gyerekkorban történt az a betegség, de nem működött, mert a szervezet az ellenállt teljes egészében, érted? És az oltás következtében ez az ellenállás megszűnt, és előjött az a gyerekkori betegség. Eszesebbé kell tenni az embereket, hogy fejlődhessenek egy sokkal jobb világ elérésért. Miért tesszük, amit csinálunk? Nézzük tovább. Minden embernek törekednie kellene a szellem és a lelki fejlődésre, mert lélekként a földi leszülítése előtt ezt vállalta. Oké? Tehát azért jó lenne tudni minden embernek azt, hogy nem azért születtél, hogy felnőj, nem azért születtél, hogy egyél, igyál, nem azért születtél, hogy szórakozzál, oké? Nem azért születtél, hogy legyen családod, gyereked, nem azért születtél, hanem azért születtél, hogy fejlődj, nem mint test, mint lélek. És amikor leszületésed előtt voltál, mármint a lelked még nem jött le a földre, az a fogantatástól jön le egyébként, tehát a fogantatás időpontjában, abban a pillanatban jön le a lélek, előtte te vállaltad, minden egyes ember, aki leszületett, vállalta, hogy fejlődik, mint lélek. Szellemileg és lelkileg egyaránt. Tehát a szellemi fejlődés az a tudatosodást jelenti. Tehát a tudást, a tudatosodást jelenti. A lelki fejlődés pedig
Tehát mondanám, a szellemi fejlődés az inkább az IQ, a lelki fejlődés az EQ. Az EQ az az érzelmi intelligencia. Tehát az IQ az az ugye a tudás általi intelligencia, az ilyen kézzel fogható tudás. Tehát a logikus, a racionális intelligencia, és az észre alapuló, tehát a gondolkodásra alapuló intelligencia. Az EQ az pedig az érzelmi intelligencia. Mit jelent az érzelmi intelligencia? Röviden, jó? Csak hogy tisztázzuk. A magas érzelmi intelligenciájú ember az helyesen reagál érzelmileg egy helyzetre. Ez jelenti az érzelmi intelligencia. Tehát az IQ azt jelenti, hogy föltesznek egy kérdést, és akkor tudsz rá válaszolni. Minél gyorsabban, annál jobb az intelligenciád. Oké? Okay? Na most, az érzelmi intelligencia pedig azt jelenti, hogy van egy negatív helyzet jön veled szembe, és arra a lehető legmegfelelőbben reagálsz. Tehát mondjuk nem leszel ideges, hanem nyugodt maradsz. Vagy mondjuk jön egy pozitív esemény, vagy pozitívnak tűnő esemény, és akkor nem tud elsodorni. Érted? Mert az érzelmi intelligenciád felülbírálja azt, hogy elsodorj, és elkezdesz reálisan ránézni arra pozitív dologra is, érted? Ami pozitív dolognak tűnik. Mert ugye egy negatív dolog is negatív dolognak tűnik, meg egy pozitív dolog is pozitív dolognak tűnik egy ember számára. És akinek alacsony az érzelmi intelligenciája, rosszul reagál a pozitív és negatív hatásokra. Oké? És minél jobban reagál valaki, annál, tehát jó a reakciója a történésekre, ami történik vele szembe, annál magasabb az érzelmi intelligenciája. Világos ez? Na most, ha megnézzük, az érzelmi intelligencia fontosabb, tehát az EQ fontosabb, mint az IQ. Oké? Okay? Miért? Mert gondold végig, ha téged felmérgesítenek, akkor onnantól kezdve még helyes választ sem tudsz adni, ha kérdeznek. Tehát, ha egy ember föl van mérgesítve, akkor az IQ-ját kitörölheti, tudod, ahogy szokták mondani, a hátsóját. Oké? Okay? Szóval, a lelked mielőtt testet öltött, tehát belebújt ugye a testedbe, de először nem bújt bele, mert 9 hónapig nem bújt bele, akkor ott volt édesanyád körül, előtte vállalta, hogy szellemileg és lelkileg fejlődik, érted? Tehát ahhoz képest gondold végig, amint egy csecsemő tud, hát ahhoz képest csak fejlődtél már valamit. Tehát eszesebbnek kellene lenni ahhoz, hogy ne romoljon, hanem javuljon az ember élete. Mi PPA-sok rendszeresen képzéseinkkel eszesebbé tesszük az embereket. Nem arról szól a történet, hogy akarsz-e itt tanulni, vagy máshol. Beszélgetünk néha ilyen magát spirituálisan fejletnek tartó emberekkel, és azt mondják, hogy ó, hát nekik megvan a mesterük. Jó, legyen, hát semmi gond nincs az, legyen mestered. Jó, de az a mestereddel. Vajon mit tesztek ketten, hogy itt legyen egy szeretett korszak ezen a bolygón? Semmit. Jó? Tehát nem arról szól a történet, hogy itt akarsz-e vagy máshol tanulni, vagy sem, hanem arról szól, hogy létre kell hozni egy jobb világot, és ezt máshol nem tudod megtenni, csak itt. Ilyen egyszerű.
Mert csak itt a PPA-nál van meg ehhez az előélet, a tudás, a tapasztalat, a módszer, a segítség és az emberek, továbbá az etika. Oké? Nem azért az egy-két forintért, de életemben elég sok helyen megfordultam, és elég sok képzésen vettem részt, milliókat költöttem a saját képzésemre. Egyetlen egy helyen foglalkoztak az etikával. Az etika az nem a 10 parancsolat, jó? Maradjunk ennyibe. Oké? És egyetlen egy olyan helyen találkoztam rajtunk kívül, ahol foglalkoztak az etikával. Sehol máshol. Pedig mindennek, minden tudásnak az alapja az etika. Minden tudásnak. Mert egy tudással lehet élni, és lehet visszaélni. Oké? Kaptunk egy csodálatos és a történelemben egyedülálló lehetőséget. Egy gyönyörű új korszakot hozhatunk létre az emberiség fejlődéséért. A szeretetkort. Miért az emberiség fejlődéséért? Mert az emberiség addig nem tud fejlődni, ameddig vannak elnyomók. Mert az elnyomók bőszent tesznek azért, hogy az emberiség ne fejlődjön. Ezáltal az egyénnek kell fejlődnie. Oké? Ha az egyén nekiáll és fejlődik, azzal semmit, azzal szemben semmit nem tudnak tenni. Világos ez? Tehát, hogy a társadalom ne fejlődjön, azért kőkeményen tudnak tenni. De hogy az egyének ne fejlődjenek, azzal nem tudnak csinálni semmit. Tehát gondold végig, korszakalkotók lehetünk. Hány rokonod volt korszakalkotó elődeit? Rokonokra gondoltam. Hány? Kiről tudsz? Az őseid közül hány korszakalkotó volt? Senkinek semmi. Nulla. Nem kéne korszakot alkotni? Elkezdtük a korszakalkotást. Ha ezt nem tudod értékelni, hogy korszakalkotó lehetsz az életedben, akkor te semmit nem fogsz értékelni. Kapott az emberiség legkésőbb 2035-ig egy utolsó esélyt a fejlődésre. Az azt jelenti, hogy voltak emberiségek, nem azt mondom, hogy lesznek emberiségek, de lehetnek emberiségek. Oké? De talán nem kellene egy új emberiség, nem? Tehát nem kellene megint egy resetet nyomniuk a fentieknek erre az emberiségre. Mint előtte már megcsinálták 6-szor. Már 6 reset volt. Tehát 6 törlés volt. Kitörölték az előző emberiséget. Az addigi emberiséget. És ez a határidő, ez 2035 erre a reset gombra. Tehát mi vagy bebizonyítjuk azt, hogy képesek vagyunk a fejlődésre, vagy reset. Oké? Te most kaptál egy egyetlen és ezáltal utolsó esélyt a tudatosodásra, a szellemi és lelki fejlődésre, a boldog életre és a felemelkedésre. Mit csinálunk? Megmentjük az emberiséget. Kiválasztottak erre a feladatra. Nem csak engem, téged is. Oké? Különben nem hallgatnád ezt az előadást. Tehát kiválasztottak. Látnak benned fantáziát arra, hogy ezt te meg tudod csinálni. Érted? Nyilván nem egyedül csinálja meg az ember, együtt meg tudjuk csinálni. Hogy megmentjük az emberiséget. Tehát gondold végig, itt van az az ostoba hatalom, aki azt gondolja, hogy majd lecsökkenti az emberiség lélekszámát 500 millióra, és akkor szépen élnek tovább, érted? De a reset rájuk is vonatkozik, ez a probléma. És ez a 2035, ez eléggé közelít, hiszen 2010-ben kezdtük el
az emberek fejlesztését, tehát úgy kifelé, mert előtte ugye vezetőket fejlesztettünk ilyen dolgokra, mint amit most tanulnak az átlag emberek, és hát az gondold végig, 13 év eltelt, már 2035-ig csak 12 év van, tehát már felén túl vagyunk, és még sehol nem tartunk ebben a kérdésben. Tehát nem kellene megmenteni az emberiséget? Ki fogja ezen a bolygón rajtunk kívül megmenteni? Kinek van ehhez tudása? Ja, mert ugye az egyszerű lenne, hogy jaj, hát meditáljunk, és akkor már minden megváltozik. Kell meditálni, csak az emberek nem változnak meg, akkor a meditáció hatására nem fognak megváltozni. Sőt, ismerünk olyan embereket a Földön, sőt vallásokat is, akik nem tesznek gyakorlatilag sok mindent, szinte semmit, de tök jól elmeditálják a napjaikat az egész életük során. Érted? Tehát ugye az egy baromi kényelmes dolog, hogy ne kelljen csinálni semmit, csak ülünk és várjuk, hogy kinyitjuk a számunkat, hogy a csirke az belepüljön, érted? Vagy egy sült galamb. Sült csirke is jó, mert már a sült galamb kicsit, tudod. Jó, tehát ezért születtél le? Ezért vagy itt a bolygón, mert kiválasztottak erre a feladatra. Mielőtt leszülettél, vállaltad ezt a feladatod, hogy megmentjük az emberiséget. Ezért születtek 200 éve az emberek. 200 éve. Az 1800-as évek elejétől. Hogy megmentjük az emberiséget. Tehát nagyon érdekes, mert ugye a legtöbb esetben azt látom, hogy 1-2-3, ritkábban több leszületése volt, akik itt tanulnak az előző életük. Tehát ugye nem inkarnációs sorozatban vettek részt, hanem szó szerint ebben a 200 évben jöttek le először a Földre. Mi PPA-sok egyedülálló módon aktívan teszünk azért, hogy jobb világunk legyen. Tehát egy tudatos ember, a tudatos emberek tömege az létrehoz egy jobb világot, érted? Mi PPA-sok hozzásegítjük az embereket ahhoz, hogy eszesebbek legyenek. Egy teljesen egyedülálló Magyarországról kiindult, a határokon átívelő, világunkat jobbá tevő társadalomfejlesztési programunk van, ami nagyon jól jövedelmező azok számára, akik üzletként is tekintenek rá. A PPA üzlet eljutatja az emberekhez az ember és életjobbító coach képzéseket. A coach azt jelenti, hogy ember és életjobbító. Legalábbis a mi értelmezésünkben. Tehát rendszeresen olyan ember és életjobbító coach képzéseket tartunk, amelyek által az emberek egyedülállóan hozzájutnak az eltitkolt, az emberek elől eltitkolt tudásokhoz. Élet és emberismeretekhez. Azok is el vannak titkolva. A tudatosság, hogy fejlődjön az egyén tudatosság, ez is el van titkolva. Személyiségfejlődéshez, a gyakorlási lehetőségekhez, és így a képességekhez is. Tehát a képességek akkor jönnek elő, hogyha az ember tanul és gyakorolja. Hozzá segítjük a tanuló partnereinket, a szeretet, az egészség, az elismerés, a szabadság, továbbá az anyagi függetlenség tudásához és technikájához, hogy boldog életet élhessenek. Rendszeresen minden szerdán és vasárnap tartjuk a képzéseket, havi 30 órában elég tudást adunk az ember és az élet működéséről. Coach képzéseink által képes leszel helyesen bánni minden életterületeddel, tehát önmagaddal, pároddal, szüleiddel, gyerekeddel, másokkal, munkáddal, pénzzel, környezeteddel, hatóságokkal és az Isteneddel. Tehát ez a 10 életterület.
mit csinálunk? Egy független közösségbe fogjuk össze és tanítjuk az embereket. Tehát nincs politikai, nincs vallási hovatartozásunk, vagy befolyásoltságunk. Ezek következtében a tanulóink képesekké válnak szeretetben, békében és boldogságban együttműködve élni azért, hogy a Földön minél hamarabb, de legkésőbb 2035-re szeretett korszak, azaz aranykor legyen. Hát basszus kulcs, te etikus ember vagy, illetve azt mondanám, hogy jó ember vagy, jó? Maradjunk ennyibe. Most, hogy mennyire vagy etikus, az most jó kérdés, az a lényeg, hogy jó ember vagy. Tehát egy szóval azt mondanám, hogy szociális ember vagy. Érted? Tehát mit jelent a szociális ember? Azt jelenti, hogy érzelmileg pozitívan reagál másnak az érzéseire. Érted? Tehát érzelmileg képes arra, hogy megfelelően reagáljon más érzéseire. Érted? Tehát az azt jelenti, hogy ha valaki sír, akkor te is tudsz sírni. Érted? Ha valaki örül, más örömének te is tudsz örülni. Érted? Ezt jelenti a szociális ember. Oké? Tehát, hogy képes más emberrel azonos érzelmet létrehozni. Na most, az antiszociális emberek ezt nem csinálják. Oké? Tehát az azt jelenti, hogy nem képes más örömének örülni, és nem képes más fájdalmán sírni. Érted? Nem képes rá. Tehát érzelmileg nem tud, vagy nem is akar hozzájuk, tehát velük rezegni. Érted? Nem akar. Tehát nem akar. Tehát ez az antiszociális. Az azt jelenti, hogy egy dolog van az antiszociális embernél, az ő. Érted? A többi az nem érdekes. Tehát azért mondom, te szociális ember vagy, és a szociális emberek teszik ki a bolygó 80%-át. Oké? 80%-át. És ezáltal, ugye mint szociális ember, téged nem hagynak hidegen azok a sorsok, amik körülvesznek téged. A tudás alkalmazása során a tanulóink képessé válnak az életük helyes kezelésére, a problémáik megoldására, illetve megelőzésére, célok elérésére, továbbá az emberek és az élet jobbítására, a szellemi és lelki fejlődésre. Hozzásegítjük az embereket a küldetésük beteljesítéséhez, azaz, hogy visszakerülhessenek oda, ahonnan jöttek. Honnan jöttünk? Hoppá. Fenti létformából jöttünk. Oké? Mindnyájan, minden egyes ember. Másfél millió éve nincs lélekteremtés. Az emberiséget másfél millió éve indították el. De érdekes összefüggés. Oké? Tehát gyakorlatilag mindenki élt fenti létformában. Mindenki, kivétel nélkül, aki a bolygón van. Mindenki. Hogy mennyi időt? Ez jó kérdés. Mert ugye nagyon sok milliárd éve van lélekteremtés. Vagy volt lélekteremtés. Inkább úgy mondanám. Ami azt jelenti, hogyha például te egy öreg lélek vagy, honnan tudni, hogy ki milyen öreg lélek? Tudni. Képzeld el. Tudni. Meg lehet állapítani, hogy ki milyen öreg lélek. Oké? Jó? Ha te öreg lélek vagy, az azt jelenti, hogy sok milliárd éves a lelked. És az azt jelenti, hogy fenti létformában töltöttél el sok milliárd évet. Ha kevésbé vagy öreg lélek, akkor is valószínűleg évmilliókat eltöltöttél fenti létformában. És hogy ne lázadj föl a teremtőt
vel szembe lejöttél ide a földre tanulni, hogy különbséget te tudjál tenni a jó és a rossz, illetve a jó és a rossz különböző változatai között, méghozzá határozott különbséget tudjál tenni, ami azt jelenti, hogyha ezt megtanulod, a határozott különbséget a jó és a rossz között, akkor soha nem fogsz fellázadni a teremtővel szembe, mint mondjuk a Lucifer és bagázsa, oké? Mert ők nem tudtak határozott különbséget tenni a jó és a rossz között, ezért fellázadtak a teremtővel szembe, oké? Mert ők nem voltak itt a földön tanulni, oké? Jó? Tehát amikor te rosszat és jót élsz meg, az nem véletlen, mert abból tanulsz, oké? Jó? Tehát látod, hogy mikor juthatsz különböző szintekre, a négyes lelki szintet valahova tartozás nélkül nem lehet elérni, nem, a hármas lelki szintet valahova tartozás nélkül nem lehet elérni, igen, tehát a hármas szintet valahova tartozás nélkül nem lehet elérni, a négyes szintet és a felett saját csapat és saját üzlet nélkül nem lehet elérni, a hatodik lelki szintet anélkül nem lehet elérni, hogy ne tudnánk mi a különbség a háború és a béke között és a szeretet és az egyéb dolgok között, jó? A hetedik lelki szintre az juthat föl, aki képes feltétel nélküli együttműködésre, hiszen a fenti világban az egy elvárás, a feltétel nélküli együttműködés, oké? És a Lucifer és bagázsa az nem akart feltétel nélküli együttműködést a teremtővel, pedig a teremtőt úgy képzeld el minden lélek számára, hogy atyád és anyád egyben, oké? Tehát, de hát egy olyan világot élünk, ahol a gyerekek egy jó része, itt az elmúlt két generáció jó része, az lázad a szüleivel szembe, vagy rosszul látom? Jó, és akkor gondolkodjatok el ezen. Köszönöm szépen a figyelmeteket, szeretlek benneteket, visszaadom a szót a házigazdáinknak, sziasztok! Köszönjük szépen Szelacsik Miklósnak ezt a jó kis bemutató eladást ismét. Szerintem jó hangulat lett itt az első órában a teremben megint. Még a WHO-s témához hozzátenném, hogy akit érdekel és felcsigázza az a pár mondat, amit a Szelacsik Miklós mondott, keresse az orvosokat tisztánlátásért csoportot, ők elég vad dolgokat állítanak, remélem nem úgy van, hogy a WHO például most arra törekszik, hogy ilyen megfosztva a országoknak a döntési jogát, ők dönthessenek arról, hogy beoltassák-e a nemzetek a ott élő embereket, vagy nem. Tehát amikor ő eldönti, akkor muszáj. Ez pont az, hogy ugye feladjuk a szabadságunkat, a biztonságunkért, hogy más dönti el, hogy mit vakcináznak belém, mert aki elhiszi, az vessen magára, de én ezt nagyon nem szeretném így. Oké, okay. Akkor erről ennyit első kézből. Életem egyik legjobb döntése, hogy csatlakoztam a PPA-hoz, ugye? 2014-ben. Azóta az életünk azért teljesen megváltozott. Mi már eléggé rendesen éljük ezeket a fogalmakat, amiket itt hallhattál. Ha esetleg egy kicsikét otthon ülve az van benned, hogy miket mondott ez a Szedlacsik Miklós, nem is úgy van, meg így van, úgy van, nem probléma, nincs ebben semmi. 10 éve figyelem a Szedlacsik Miklós, nagyon sokszor volt bennem olyan, mondott valamit nekem, akár párkapcsolat témában, pénzügyi témában, más emberekkel kapcsolatban, világalakulásával kapcsolatban, bármivel kapcsolatban, és az volt bennem, hogy hát, ha nem úgy lesz majd az, hogy elsinkófáljuk, vagy úgy elsliszolunk oldalt, és akkor én is megoldom. Mindig a Szedlacsik Miklósnak volt igaza. Úgy volt jó, hogy ő mondta. Az ő szemléleti tálalásában sokkal könnyebben bizonyult a megoldás, és az igazság az mindig ott volt, és mindig úgy alakultak a dolgok. Néha szoktuk is mondani, főleg az Irmuska, aki 27 éve van itt, 28,
hogy sajnos mindig igaza van a Szedlacsik Miklósnak. Mert ugye a rossz irányban folyó dolgokban is igaza van a Szedlacsik Miklósnak. Ez van, ezt kell szeretni. Na, hogy léptessük tovább a beszédet, Ibolya? Mit mondjunk? Hát még annyit én is azért alátámasztanék, amit a párom mond, hogy valóban nekem is az életem egyik legjobb döntése volt, és ezt már most 9 éve, valamivel később csatlakoztam, mint a párom, tapasztaljuk azt, amit Szedlacsik Miklós átad nekünk. Nagyon nehéz, vagy nagyon nem is tudom, meddig itt állnánk, mire el tudnánk azt mondani, hogy mennyi mindent adott nekünk, és el tudjuk azt mondani, nem csak nekünk, hanem akik itt tanulnak, mivel hogy már nekünk van egy nagy csapatunk, és látjuk az ő életüket is, hogy mennyivel könnyebben boldogulnak a mai világban, avval a tudással, amit itt tanulnak, és ha beépítik persze az életükbe, mert ez fontos, hogy építsük is be. De azon, hogy ezek olyan tudások, ami a hétköznapokban beépíthető tudás. Tehát ami, én azért mondom, hogy nagyon fontos, hogy a hétköznapi életbe beépíthető tudás, mert mi nagyon sok fele voltunk, nagyon sok képzésbe, és néha olyan nem földi lét tartoma volt annak az előadásnak, tehát mi itt vagyunk. Hát hazamentünk nagy bölcsön, és nem tudtuk használni. Igen, de igen. De ott hallottunk meg, micsoda csodák voltak, és... Nem tudtuk beépíteni, tehát nem voltak módszerek, inkább mondjuk azt. És itt azt mondom, hogy a PPH egy sorsfordító. Tehát, ez az lehet az ember életében, aki változtatni akar igazából, az életén és saját magán, itt a lehetőség rá. Igen. Itt a legjobb lehetőség. És mint a párom is mondta, hogy tényleg megtapasztaltuk azt, hogy a képzés közben nekünk is, amikor megy, és mondja Miklós a témát, rengeteg felismerés születik, ami nem mindig esik jól. De ha ezek a felismerések nem születnek meg, akkor nincsen változás. És viszont ha fel is ismered, akkor nagyon nagy szükség van ahhoz, hogy legyen hozzá módszered, amivel azt a felismerést meg tudod oldani. És itt valóban azt a tudást kapjuk meg, amivel ebben a borzalmas világban, mint a elején is feltette Miklós ezt a kérdést, mennyire vagy elégedett ebben a világban. És ezt annyira jó nekünk tényleg ezt egy PPH-sok elmondani, hogy mert nekünk egy olyan célunk van, és olyan dolgot tanulunk, amivel mindig foglalkozunk. Tehát nem tudom, értitek-e, hogy van egy nagyon nagy célunk, és mint ahogy elmondta a mesterünk, hogy minden szerdán, minden vasárnap képzések vannak, és mindig megkapjuk a tudást, és mindig tanulunk, és mindig fejlődünk, és nem a hétköznapi úgymond dolgainkkal, dolgokkal foglalkozunk. Nem merülünk benne, ami a médiából jön az emberekre, zúdítanak. Tehát nem avval foglalkozunk, hanem avval foglalkozunk, hogy akik itt vannak emberek a csapatunkban, nekik is jobb legyen. Ezáltal mi is fejlődünk, ők is fejlődnek, és ez így egy egység, és így fogunk tudni, tudjuk a világot megváltoztatni mi emberek. Mert itt senki más nem fogja megváltoztatni. Én itt vagyok már most 47 éve, és én mindig azt látom, hogy egyre rosszabb ez a világ. Tehát ezt a világot senki más nem fogja tudni megváltoztatni, csak mi emberek. Mi itt sok jó ember, és ehhez tudás kell. Tehát nem fog semmi más menni, csak ha megvan a megfelelő tudás hozzá, mert elnyomnak minket, letaszítanak, tehát ha nincs meg a érzelmeink, elvisznek minket, nincs meg a tudás, nem fogsz tudni boldogulni. Úgyhogy én azt mondom azoknak az embereknek, akik már rég hallgatnak minket, mert tudjuk, hogy nagyon sok ilyen van. Ne gondolkozzatok. Gyertek el, és hallgassátok meg. Vagy ha nem tudtok eljönni személyesen, itt élőben vannak a képzések, és hallgassátok meg, és aztán váljatok tanulóvá. Van egy tandíj, ami teljes mértékben megfizethető. Ez jelképes. Egy jelképes tandíj, így van, ez igaz. Ez úgy van, hogy első hónapban 19.700 forint, és a második hónaptól kezdve pedig 12.400 forint. 500, bocsánat, igen. És tehát ez egy teljesen megfizethető, és ezért
egy új életet kapsz. A tanulmányi cserébe még kapsz egy üzletet is, ugye erről egy pár mondat hangzott el. Nagyon érdekes, a emberek igazságérzetét a legjobban ezt szokta piszkálni, hogy a Szedlacsik Miklós üzletet csinál a tanításaiba. Ez nekem marha érdekes, a héten gondoltam így át, így relaxáltam szinte rajta, hogy elmész valahova tanulni, és kapsz képzéseket, előadásokat, eljött célőbe, kapsz megoldásokat. És a mester az az ő bevételéből ad neked vissza, ha hozol tanulókat. Ebből nem tudom, mi a felháborító. Keressél már nekem egy írót, egy spirituális írót, Eckhart Tolle, bárkit, aki ilyen óriás író, aki visszaadott az olvasóinak a bevételből. Vagy bármelyik ilyen nagy előadó, aki sportcsarnokban rendez előadásokat, vagy szervezete van itt Magyarországon, aki a tandíjból, amit te befizettél, visszaad neked, mert olyan rendes. Én tudom, mi voltunk agykontrollon, de elvittem 30 embert, azt se tudták, hogy oda vittem. Elmentünk máshova, de elvittem 20 embert, köszi Tusek. Kész, ennyi volt. Itt meg eljöttem a Szedlacsik Miklóshoz, 2 hónap múlva felhívtak, hogy van 10.000 forintom, mit akarok vele csinálni. Mondom, miből van nekem 10.000 forintom? Hát hoztál tanulókat, és akkor igen, nekem van, itt lehet ilyet csinálni. Hú, na hát ez micsoda lehetőség. És persze az elején nem láttam még bele, de most már elég nagy csapaton alattunk, akik tőlünk kérdeznek dolgokat. Hát mi attól fejlődünk, hogy tanácsot adunk másoknak. Van kint gyakorolni, amit tanítom este. Ez egy óriási lehetőség, ez sincs máshol. És még nem tudom, hány előnyét tudnám ennek az egésznek így felsorolni. Nagyon sok van, és nem is jut így hirtelen eszembe. Nincs más dolgot, keressél egy szimpatikus PPA, segíteni fog neked, hogy ide beiratkozhass az iskolába, és megtapasztald, hogy mennyi jó dolog van itt. Nem kívülről kell nézegetni, be kell jönni szétnézni. Nincsenek apró betűs részek, nincsenek különleges külön díjak, a tandíj van és kész, ennyi van. Mondunk még valamit? Hát egyedül ennyi elég volt, köszönjük szépen, hogy meghallgattatok minket. 30 perc szünet fog következni, ugye 20 órától lesz a második rész. Újatnak mondanám, hogy most le kell csatlakozni az első részre, és átmenni majd a másodikra, 30 perc múlva fog kezdődni. Ugye most párkapcsolat coach képzés van, annak, akinek van lehetősége hozzáférni. Ez egy igen vidám téma, amikor hallgatod, és nem benne vagy a problémákba, ugye? Még annyi eszembe jutott egyébként, hogy most a párkapcsolat coachnál tartunk. Egyébként összességében itt 26 nagy témakör van. Tehát itt most egyelőre 9 évnyi anyag van, amit átad nekünk Szedlacsik Miklós. Tehát van mit tanulnunk és fejlődni, de itt megvan minden hozzá tényleg. Köszönjük szépen a figyelmeteket, szeretünk benneteket, sziasztok! Sziasztok!